az egyszerre együltő helyben elfogyasztott adagoknak nagy jelentősége van. Ugyanis a szervezetünkben 3 energiaraktár létezik. Az egyik a májban, a másik az izomban, a harmadik pedig a zsírraktárokban, a depóban található. A rossz hír az, hogy a májban és az izomban lévő energiaraktár viszonylag kicsi. Ezért ha féladagokat fogyasztunk, például kisebb tányérból, akkor pont a májban és az izomban lévő energiaraktárokat töltjük meg. Amennyiben viszont túl sokat eszünk egyszerre, akkor már nem a májban és az izomban fog raktározódni a bevitt energia, hanem a depókban, a különböző testtájakon található zsírraktárakban, fenekünkön, cumbunkon, hasunkon és az arcunkon. Ha ez így folytatódik hosszú időn keresztül, akkor bizony az elhízási réme fenyeget minket. Éppen ezért azt javaslom nektek, hogy a nagy tányér és a kis pohár helyett inkább fogyasszunk mindig kis tányérból, és nagy pohárból ígyunk egészségünkre.